Köszöntöm Önöket! Ez itt a Gitter 27 külön kiadás. Mai témánk Vince Gitta élete és nyomai. Riporterünk olyan halandókat keresett föl, akikkel a szülinaposunk szoros kapcsolatba lépett. Boda Eszter segítségével visszautazunk az időben. 2009-et írunk, a többit ezt ti elmondja. Szia Gittus! Pont a múltkor emlegettük, emlékszel, 2009 FN, utolsó hét, Jászlózsai Pálinka Kispál koncert, szerintem többet nem is kell mondanom, jó hét volt, örök emlék marad, az biztos. Riporterünk a Made in Pubot közelítette meg szombat éjszaka, ahol találkozott egy úriemberrel, aki illuminált állapotban volt, és azt állította, ismeri Vince Gittát. Üzent is neki. Szia Gitta! Ne haragudj, hogy a múltkor nem köszöntem a Fröccs kocsmába, de totálra voltam baszva, mint ahogy majdnem minden hétvégén, vagy nem is, tök mindegy. Az a lényeg, hogy boldog szülinapot kívánok neked, és a... Bazdmeg, de geszére vakít ez a vaku, na mindegy. Tehát boldog szülinapot kívánok neked ezzel a videóval, vagy a videónak a videójával, és a többi. És itt a Reni vesz fel engem, és szerintem nincsen tudatában egyébként pontosan annak, amit csinál, de a lényeg az, hogy igen, boldog szülinapot. Vince Gitta fogadott húga nem merte vállalni arcát, ezért bábokkal mutatja be egyik kedvenc emlékét a 8628 közül. Ez a történet barátságuk elején Prágában történt. Gitti, menj nézd meg milyen piát kérsz, majd mondd meg, s én megveszem. Oké, te mit iszol? Berovkát. Fú, én azt nem. Berovkát kérek. Miért azt? Csak azt tudtam kimondani. Forró nappalok és éjszakák, görög partok, fantasztikus hangulat. Ezek jellemzik a következő történetet. Nagyon-nagyon kedves emlékem, amit veled élhettem át, amikor az első diplománk után elmentünk Görögországba. Emlékszel, fú, mennyi közös élmény, kizártuk magunkat, a nászutas lakosztály, a dupla welcome party, a jó kis hajókázás, a kedves kis fiúk, a kit érdekel, meg milyen Facebook ibib, emlékszel, remélem emlékszel, és örökké emlékezni fogsz rá. Nekem nagyon kedves emlék. A sport barátokat köt össze egy életre, bármerre is vezessen útjuk. Így gondolta Sándor Alexandra is. Hello Gitti! Nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánok! Gondoltam, elmesélem, hogy mi volt a legelső találkozásunk. Nem tudom, emlékszel rá. Mikor a Sárával lementünk a BVSC-be, és pont Ottó bácsi volt az, aki edzést tartott, mert Endre bácsi elment nyaralni. És ti azt hittétek az Ildiben, meg ha jól emlékszem a Helgával, hogy mi Ottó bácsitól jöttünk, pedig úgy meg voltunk szeppenve, mint a kisbékák, csak úgy pislogtunk, és annyira rendesek voltatok, főképp te, hogy így bevettetek a csapatba, meg segítettetek a beilleszkedésünkbe. Az utána való nyár volt életem legjobb edzőtábora. Nem tudom, mennyire emlékszel rá, nekem nagyon-nagyon kedves emlék. A másik kedves emlék veled kapcsolatban, amikor Zágrábbal kimentünk az EB-re, és ittuk a rakiát, de megnéztük a meccseket a hostelbe. Nagyon-nagyon jó volt. Remélem egyszer majd megismételjük. Sajnálom, hogy mostában nem találkozunk ennyit, de remélem, hogy ezt feloldjuk, és ezen túl többet fogunk találkozni. Tudom, hogy ugyanúgy nem érünk rá, de hát ha. A másik, amit még el akartam mesélni, az a TF-es dolog, hogy nagyon szépen köszönöm, mert a TF-re te segítettél abban, hogy jelentkezzek, meg megcsinálni, ugye, mikor nem is én vizsgáztam. Tudod, miről beszélek. Ja, itt van Muffin. Muffin is szeretne
Muffin, boldog szülinapot köszönjük Gittinek. Boldog szülinapot, Gitti! Szeretünk nagyon, legyél jó! Remélem hamarosan találkozunk. Szia, Gitti! Megszakítjuk adásunkat, fontos üzenet érkezett. Jó, azt hittem fontosabb lesz. Ismét illuminált állapotban lévő fiatalokat kaptunk Lencse végre. Boldog szülinapot, Gittus! Programajánló következik Szoboszlai Annúval. Szia, Gitti! Képzeld el, június 25-én halott pénz lesz a parkban, június 26-án pedig Junkies a parkban Egretekben. El kéne mennünk, nem? Addig is boldog születésnapot kívánok! Kérlek, bármi történik, állj mellém, akkor is, ha megjelensz félbetépve. 2000-szer elmondta a hang a fejemben, hogy nincs pardon, és szarni kell a világra, egyszer úgy is eljön a kis herceg. Addig rájövök, hogy ki vagyok én, senki nem mondhatja nekem a végén, hogy vesztettél. Addig is ránk mámor vár, mert én mindig miattad iszom. Te állat. De ez csak egy mese. De most jöjjön Jucu üzenete. A föld alól. Gitti, szeretnék neked nagyon boldog születésnapot kívánni. Nem tudom, hogy hallod, hogy áttérve a Junkies-szal, ami közös kedvencünk. Mikor a Reni megkért, hogy csináljunk neked ilyen születésnapi videót, akkor azt mondta, hogy valami olyasmit meséljek el, ami nekem a legkedvesebb számomra, a legszebb, a legjobb élmény, amivel legkapcsolatban történt. De olyan sok minden eszembe jutott, a sok-sok buli, a suliban együtt töltött idő, minden a világon, de az a helyzet, hogy ami mégis nekem a legkedvesebb, így összességében, az nem konkrétan egy emlék, nem egy élmény, hanem most ez, ami van, hogy újra egymásra találtunk, és újra találkozunk, és újra nagyon jó barátok lettünk. Isten igazából nem újra, hanem mindig is azok voltunk, de hogy most újra csinálunk programokat, meg minden a világon, hát azt kívánom neked, hogy nagyon-nagyon boldog legyél, találd meg a szerelmet, legyél nagyon boldog örök életedben, mert nagyon-nagyon megérdemled. Most, hogyha nem dolgozni mennék, vagy ha nem, igen, már én mindig dolgozom, hát jó, nyilván, akkor most lenne a pohár, lenne egy pohár a kezem, és ezzel kívánnék neked mindenféle jót, meg szépet, meg egészséget, meg boldogságot, meg szerelmet, meg mindenféle, de hát nincsen, nem is lesz. Úgyhogy, hát nem tudom. Nagyon szeretlek. Nélküled oly rút a világ, hidegek a nyári éjszakák. Felhők gyűlnek az égre, és nem melegít már a napsütés. Tudom, hogy vársz rám valahol, édes alkohol. Tudom, hogy vársz rám valahol, édes alkohol, téged kereslek mindenhol. Édes alkohol, gyakran elfog a félelem, kérlek, mindig maradj velem, melegítsd a szívem. Eszti bejött a stúdióba, és azt mondta, ha nem mond el még egy történetet, akkor megöl. Először nemet mondtam, de meggondoltam magamat. Nem is mondom tovább, inkább jöjjön Eszti. A következő fantasztikus időszak az a TFS időszak volt. Időrendben haladjunk. 2009 és 2011, rengeteg buli. Az, hogy már kolis voltál, azt hitt a Pista bácsi, hogy ott koliba laksz velünk. A sok-sok grand opening, a gólyabálok, mikor felmásztunk a karzatra, hova nem is kellett volna. Nagyon-nagyon-nagyon kellemes élmények. Szeptembertől jelnyelvet tanuló vak költőnő Stevie Tünder látogatott el a stúdiónkba. A Gitter 27 különkiadás alkalmából rögtönzött is egy verset. 27 évesen
Láthatatlan visszatekintés. Milyen volt Gitta kicsinek? Nem tudhatom. Becsukom a szemem, és rögtön kigondolom. Cukika volt, biztos, a kádban nem csak ázott, már kiskorában is csak vízilabdázott. Néhány évvel később már nagy iskolás leány, tanult biztos sokat, s nem fogta meg semmit talány. Na de jött a főiskola? Persze én ezt nem tudhatom. Szorgalmasan tanulgatott, és bulizott szombaton. Ja, ez csak az első év. Később bulival telt a hét. Népszerű volt, gondolom, ismerték a csaposok. Hány éve is ismerlek? 4 körül, vagy több lehet. Vidám, kedves ember vagy, veled jól érzem magam. Jaj, most jut eszembe, ismered-e már a 27-esek táborát? Émi V, Jénis J, és stb. Bele kellett írnom, bocs, törölt ki. 27 évesen, jegyezd meg, soha nem hazudunk egy gyereknek. Ha kérdezi, mi történt a térdeddel, nyugodtan vald be a bécsi tréninget. Most így teljes virágodban, csinosan és megújultan, remélem sokáig dolgozunk még együtt. A jó perceket nem felejtjük. Boldog 27. születésnapot, dr. Szűcs. Új állatfajra bukkant a Gitter 27 stábja. Cápák közé sorolhatók, különleges és pótolhatatlan tulajdonságuk, hogy verseket szavalnak. Riporterünk filmre tudta venni őket, úgyhogy jöjjön az év legnagyobb felfedezése. 27 éves lettem én, meglepetés a költemény. Csecse? Becse. Sok kiállítást kaptam én, az ellenfél elleni tettemért. Azám? Lazán. Voltam én hajdan sportoló, vácon a labdát koptató, vidám? Zsivány. A trafóban zenét pörgető, kondiban kilókat égető, oké? Soké. Vagyok én most oktopuszi, melyért nem jár más, csak puszi. Seké? Eké. Nyulamat gyakran láthatom, reggel a saját ágyamon. Pihe? Puha. Pété most már a pótanyám, én ezen a kulcsos póktanyán lakom. Vakon. Pipi parti a mindenem, szervezzük őket hirtelen. Iszom? Viszony. Leszek én majdan oktató, a válogatottnál dolgozó Hali? Gali. Én egész csapatomat fogom, nem középiskolás fokon. Tani? Tani. Stúdiónkba ma még egy művész megfordult. Sikert sikerre halmoz, és legújabb videóklipje és szerzeménye bejárta egész Árnyas utca 30-at. Jöjjön Főni cum laude! Ezelőtt érkeztem, a büfébe így kényelmesen kimentem. Terénél egy lattét rögtön rendeltem, már bánom, hogy a főnének nem vettem, mert a főnököm az egy isten, kinek ebédje van, de kávéja nincsen. Egy kicsikét legalább megverne, vagy gyorsan a büfébe engedne, mert hirtelen kinyílt a víz alattam, a fülbe való medőt én megint maradtam. Be kellett vetnem gyorsan néhány trükköt, mert megláttam egy új visszapillantó tükröt. Tükröm, legyél hozzám hű, mondd
hagyhatom ki, bár nem passzolna a dalomba, míg énekelnek kimegyek a malomba. Vettem neked kólazéros mákumot, a fejecskédben ne csináljon vákumot. Vidáman az usziba sétálok, és boldog szülinapot kívánok. Jó estét kívánok! Csombar Barnabás, Szellő Istvánként már hallottak rólam, többször is a videóban. Mai napon Vince Gitta szülinapja alkalmából szeretnék elmondani bizonyos monológot. Néha puskázni fogok, mert nem tudtam megtanulni, pedig 2 hete ezt gyakorlom. Gitta, én emlékszem arra felejtetlen, gyönyörű szép napra. Pontosan emlékszek mindenre, amikor először találkoztunk. Ez az elmúlt 10 évben volt valamelyik napon, én sem tudom pontosan. Hát igen, akkor találkoztunk. Ti akkor már a Renivel nagyon jó barátnők voltatok, de még nem igazán ismerkedtünk meg, mert akkor is nekem ez volt a legfontosabb. Ez a fősőt ne kérdezzétek, miért van rajtam, ez így alakult. Te akkor azt hitted, hogy mi nem vagyunk még olyan jóba, hogy én nem szeretlek téged. Ezt nekem a Reni többször is mondta, és én nem értettem miért, mert addig kb. 3-szor találkoztunk, akkor is annyira, hogy szia Gitta. Na, és a lényeg, hogy én mondtam neked, hogy Gitta, én téged kedvellek, tökre szeretlek, tök jó minden. Aztán elkezdtünk együtt dolgozni az úszodával, az úszótáborban. Minden szuper volt, és akkor is mondtad, hogy de a Barni engem nem kedvel, mert sokat piszkálom. Gitta, én akkor ezt elmondtam neked, és most is elmondom. Most őszintén, szerinted, nem mondom ki a nevét, de csak ennyit mutatnék róla, hogy ennyi. Szerinted őt piszkáltam valaha is? Nem, mert utálom, azért nem. De téged piszkáltalak, mert szeretlek. És foglalkozok veled, és azért piszkállak. Na, el szeretném neked mondani pár történetet, amire emlékszem. Na, egy fontos az, hogy emlékszem arra a napra, amikor a Reni szülinapján te nagyon berúgtál. Én is, mindenki. És ti kértetek egy giroszt a Rékával, nagyon finom volt, de én oda mentem és megettem az egészet, mert éhes voltam, úgyhogy be kellett mennünk újra venni giroszt. Ja, és emlékszel arra, amikor kukaccal verekedtünk az utcodában? Na, olyan történt egy párszor. Volt olyan is, hogy arra te nem emlékszel szerintem, de én emlékszem, Reni sem emlékszik rá, hogy körülbelül hazavittelek titeket 87-szer kocsmázás után a Gösszerből, de ti nem emlékeztek rá, meg se köszöntétek, nem baj, nekem jó volt fölkelni hajnali 3-kor, mikor hívtatok, előfordul az ilyen. Hát, nem baj. Puskázok. Jaj, emlékszem, amikor kukaccal verekedtünk az úszodával? Nagyon jó volt, nagyon jó volt, tényleg. Jaj, és amikor munka közben 328.472-ére nevettettelek meg. Pontosan fölértem, ez pont tegnap volt délelőtt. Délelőtt nem dolgozunk. Délután nem baj, de sokszor szoktál nevetni rajtam. Figyelj, ja, kukaccal szoktunk verekedni, nem? Lemerült. Lemerült? Szerintem igen, mert fekete. Nem baj, innen kell folytatni. De várjál. Most feltöltődött, és De várjál, lehet, hogy majd csak villog a sárga. Ja, meg! Nem baj, ez így. Folytasd! Szóval... Azt nem tudom, hogy... De szóval rejtélyes módon emlékszel, te mindig szereted a kávét, és az almát. Szereted a kávét és az almát, és azért nagyon sokszor szoktál hozni az iskolába, amikor dolgozunk délután. De rejtélyes módon, minden második alkalommal, vagy a kávét, vagy az almát eltűnik. Én nem tudok róla semmit, én mindig csak utólag megsugom, hogy én láttam, hogy ki hol tette, soha semmi közöm nincsen hozzá. És emlékszem, amikor a kukacokkal verekedtünk? Én emlékszem. Megnézem, írtam még föl valamit. Nem.
Boldog születésnapot, Gitta, szeretlek. Gitta, az előző videót pár helyen elrontottuk, reméljük nem olyan feltűnő és nem lehet észrevenni. A lényeg, hogy nagyon boldog születésnapot kívánunk. Gödöllőn a 100-szor szép utcában jártunk. Emlékekben és üzenetekben itt sem szenvedtünk hiányt. Gittust keresem, itt hol van? Szia, Gittus! Boldog szülinapot kívánok! Hoztam neked egy videót. Boldog szülinapot és jó legyél! Csucsó! Boldog születésnapot kívánunk, Gittikém, és örülünk a sikereidnek, és mindent, amit elértél eddig. Puszilunk, szia! Gitti már kiskorában is nagyon szerette a vizet, úszásoktatásra járt az óvodából. Alig volt 5 éves, amikor a 60 strandon a nagy mélyvízes medencébe éppen gyakorolta a úszásoktatáson tanultakat, föllemászkálta a létrán, hol a medence alján, hol fölül kukucskált ki, számoltuk hány másodpercig bírja a víz alatt, ott játszott. Nagy hőség volt, a medence tele volt úszógumis gyerekekkel, és mivel ez az úszómedence volt, az úszómester kitessékelte a kis gyerekeket a vízből, akik úszógumival voltak bent. És Gitti kapaszkodva a medence szélébe ezt végignézte, és miután a gyerekek eltávoztak a medencéből, mint aki jól végezte dolgát, folytatta a létrázást. Miről is beszélek itt a szülinapod alkalmából? Hát mi másról, mint a születésedről. Több mint 8 évet kellett rád várnom, mikor végre megszülettél, kerültél ebbe a családba. Nagyon-nagyon boldog voltam, mert az iskolában már mindenkinek volt addigra kis testvére, csak nekem nem. Úgyhogy nagy öröm volt, mikor megszülettél, és nagyon kis cuki baba voltál, imádtam veled babázni. Na, anyu már sír itt a kamerának a hátoldalán. Hát azóta eltelt 27 év, és felnőttünk mind a ketten. Te pedig... Szóval nagyon büszke vagyok arra, amit... Anyu, ne sírjál. Büszke vagyok arra, amit elértél, és örülök, hogy te vagy a tesóm. Boldog szülinapot! Mindannyian nagyon szeretünk. Boldog születésnapot, Gittim!